történetet, játszottak volna az akkori hajtóiparban is. A konyhában ültünk a földön, és a tűzhely melegedének kiugrott néha mennek simogat szárvaztokkal. Hallgattunk, de magunkban megvallottuk, hogy amúgy tökéletes, és nem is vettük rá szemünket róla. Tornya volt, ajtaja volt, ablakai voltak, ahol be lehetett tekinteni, egy kilencárért persze, és ha benne megültünk a kis gyertyát, kivilágosodott az egész épület valami boldog, meleg világossággal, mint a szívünk ablakában az időben. Egy szóval, Betlehem volt. A Szent Család kicsi oldalt állt előttében a jászolal és a jászoltal Jézuskával, aki mosolygott. És közép kis kezét ökölbe szorította, ám vált, mire még nem gondoltuk arra, hogy ez a kéz egyszer kinyílik, mekkora nagyobbására belül a világban. Ennél sokkal nagyobbjai voltak. Elsősorban az, hogy a Jézuska mezítelen maradjon, vagy takarjuk le. Megfázik, mondta Bence Gábris, aki érzékenyben volt. De vagy, szólt Andropista, aki Isten, az nem fázik. A Biblia azt mondja, szólalt meg végül Beszárka Péter, aki papnak készült, hogy édesanyja jójába akarta, és jászolta megtette. Na ez jó. A kólyát természetesen nem lehetett akármilyen anyagból, ezért selyemből lett, a selyem pedig édesanyám félig a megkerüléséből. Másodszorban ott volt még a szamárkérdés. Két szamárok is volt ugyanis. Beszállt a Péterre néztünk, aki csizmája órát akartak biztosítani kis körmével, és lesütén a szemén erősen gondolkodott, de aztán kivilágosodott értelmes anyagláza. Az nincs a Bibliában, hogy hány szamár volt. Több pásztor volt, hát szamár sem volt akkor. Subák, láncos botok, bajuszok és szakállat, kucsmák és tortos angyalsüveg már készen voltak, itt semmi akadály nem volt annak a lelkes izgalomnak, amely másnap a falu végén abban a felkiáltásban ért el a tetőfokát, hogy szabad eres lehetnek köszönni. És fújtak a kajcálok, Péter persejével, amely még súlyosabban zöldött, vitagadás ébren tartva, sőt fokozva elhivatosságok kérdését. Berti Jancsi nem a szőrtalisznyáját is a gyakával hasztottam, hogy valahol nem bármennyi valót is adnának, de inkább Péter fogunk előre zöld verseivel figyelmeztetve a háziakat, készpénzadományokat rendezkedtünk meg. Na, a büntetés nem is maradt el. A Betlehem csillag rajonglása mellett nem vettük észre a pénzördögének sátánkufáját, és szenteste Berti Jancsi pokoli indítványára elindulunk a szomszédfalúba, most már kizárólag azzal a céllal, hogy a persek tartalmát a végségig fogadjuk. Csendes, borús, mégis kemény alkotán voltunk. A hó nem olvad, a jegyegyék felett, és a hölgyek hajlásaival fenyegetően kép voltak ő. Aztán királylásokkal találkoztunk a kanászolóval. Hová nem gyerek? Csak ide a szomszédba. Az öreg felnézett az ügyre. Hát, én nem mondom semmit, de iparkodjatok, mert legényőjű, hogy megemlegetitek. Sietünk el, hogy bácsi. Igazán sietünk volna, de úgy megvállalták tanulós Betlehemünket. Úgy tartóztattak bennünket, etettek, itattak. És főleg úgy dönték a persek, hogy se láttunk, se hallottunk. Pedig közben feltámadt a szél. Lenyomta a felhőket, és szitálni kezdve a napot a fekete éjszakában. Ez azonban a házak között alig lehetett érezni. De amikor kijöttünk a szabad mezőkre, belém van, és engem, aki a Betlehemet ritkán, majd beledőtt csapatokba. Egyenes, vezényelt Jáncsi, aki nagy dolgozó volt, de a szíva a helyén. Ha a nyárzásokat elérjük, akkor már nincs semmi való. Nem kell visszafordulni? Nem, üvöltött Jancsi. Engem annyit kellett, ha nem leszek ott az égülésén. Az időt csak éppen veszek. A nagy csubákat majd a földre nyomta a szél, a hó vágott, a jeges vesző, és reszkedve izzadtunk, ilyen kis erőt utolsó megfeszítésével. Vágszunk. A kis Betlehem oldalát már felvitte a szél, és kísértetésen csapkodta a papírt, miközben a toronyban a kis vágott segélyével megfordult, mint a lélekben. Nem tudtuk, hol vagyunk, és a szívünk körül halálos idegenünk állt a félelem. Meghagyunk, mondta valaki, mire Bence Gábris elosott a hóra, és sírni kezdett, de a sírással elhagyta a sikoltó szél. És csak állt. Összebújtunk a Gábris körül, a Betlehem lecsúszott a
kezemből a óra, és nem hittünk már semmiben, csak az elhalás borzalmával, és már nem is voltunk ott. Imádkozzunk, mondta ekkor Péter, és ennek a szónak a mélységében egyszerre végtelen csend lett, és ebben a csendben, alig hallhatóan, mégis világosan, megérintett bennünket meleg szárnyával, távolban a szó. Haragozom, fordította Jancsi, most már tudom az utat. Imádkozzunk, mondta Péter, és imádkozzunk. De az éjféliség már ott volt. És azóta is, ha nagy baj van, és kiesik kezemből a Betlehem, azt az imát mondom, és azt a panaszot mondom, még van is. Nagy hódítós. Nem kell félnünk a jeges széltől, vihartól sem. De mindjárt jó, ha van egy története, egy élménye, egy imája, amely elkíséri egész életében, és megsérti a boldog. A mai nyugodt, lelkes fogadó műsorunk segít bennünket a karácsony melegének, szeretetének változását. Fogadják nagy szeretettel, amelyre épp gondossággal készültek gyerekeink, ahogy a történelmi szerető fiúk készítették a Betlehemet. Elsőként a legkisebbet,
újabb személy, nem települök, és felvenelők felhúzhatnak. Az ősz lassan éket, majd elrobul, s ahogy megnyílod, be is alkul. Este tompa fényen, nem örült utcán, megtalál a bócsák, fordítók voltak. De a hétköznapok, bágyat szívessége nem tanít meg azt, ami bennünk véget, legjobb reménység, a szívünkben áldás. Rám viszont áldás, boldog Jézus. Felkészítő tanár, két helyén, Töltési Gabrielával.
5. A-osztályos tanulók felkészítő tanárával, Kovácsné, Pogány Kindával, Grillis Vilmos, Kosztolósi Havadalma, Szálljatok-e Karácsonyi Angyalok című darabját játsza Szomorján. Pedagógusaink minden évben mutatnánk a titokban, a gyerekeknek és a felnőtteknek meglehetésnek számon készülnek karácsonyi dalokra a versenyre. De a próbákon olyan szépen szól mindig a tanári kórus, hogy a nagyszám után a gyerekektől mindig dicséretet kapunk. A két dal, egy Csöndes tiszta éjszakán és a Zord tél ahozták hallott karácsonyi éneket most is Lukács Kristina választottak ki, és tanítottak. Vezényel Németh Noémi, zongorát kísért Lukács Andrásnak.
Szakácsai Erik Mindról, 6. B-osztályos tanuló, Robert Schulz, december című darabját majd erről zongorán. Felkészítők van nála németes urak. Vasárnap szeretném hinni, hogy valahol létezik egy világ, hol tündérszárnyak ingatják a hold ezüst csugarát, ahová hársulnak, bársadik napokat, és ahol szeretemszedő lángszerű és jó, ahol édes dallamon rúgdol a levél, és ahol a madár énekész a szeretetre mesél, ahol sárgás mázsik nyeli a légtei zaját, és ahol a szemekben látom a szívem mosolyát, ahol csendez körül, béke és nyugalom, és a boldogság fénye csillog a hallgatom. Ott mindenki az igaz szeretet örök nyelvét beszél, nem szavakkal szólnak, a szív fújja zenét. És mikor a lelkem tele lesz mindenféle széppel, elindulok hazafelé a szívemben egy fényen. A tündérektől kaptam ezt a fénylő csodát, mit nem tartatok meg, adom másnak tovább. Hogy mások szívében is legyoghasson a szeretet fénye, mint egy tündérelő nekem ámulna. Mosolyba rejten a fény, és így adom tovább, hogy mások is érezhessék a tündérek mosolyát. Az emberi arcokon felragadom majd a fény, a tündérektől kapott égi küldeni. Egyszer talán hozzá is elér a szeretet fénye, és ajkadra tükröződik másokban a szívében.
3-15 percig tart. Kálmodva a Gergő, Agyfúrjának Csóni Nóra, Tér Dóra, Kerceg Balázs, Nóra, Hugonás Béla Beáci. Felkészítő tanárai, Noémi, Soszti és Szúrni. Ez volt a technikai beállás, és most kezdődik a produkció. Thank
erejéből és a család és a barátok közösségéből. Ebben az időszakban emlékezünk arra, hogy a karácsony lényege nem a mennyiség, hanem a minőség. Sokan megfogalmazták már, hogy a karácsony nem arról szól, hogy a dobozokat kinyitod, hanem arról, hogy a szívedet megnyitod. Ezért hagyjuk, hogy a szeretet színesítse az ünnepünket, és hozzuk meg azt mindenkire, akivel csak találkozunk az életünk során. Legyél angyal, mások előtt jó példával járni. Segíts, mikor mások közös világos összeül. A karácsony legyen tényleg a szeretet ünnepe. Váljon végre valóságá, nem állapotosításra. Valamennyi kollégám nevében kívánok mindenkinek meghitt, áldó, szeretetteljes karácsonyi ünnepeket. Köszönjük, hogy megtiszteltek bennünket jelenlétünkkel, és együtt készülhetünk a karácsonyra. Áldott